Áprili Lajos, tavasz a Házsongárdi temetőben. Apácai Csere Jánosné, Aletta van der Matt emlékének. A tavasz jött a partalan időben, s megállt a Házsongárdi temetőben. Én tört kövön és porladó kereszten Aletta van der Matt nevét kerestem. Tudtam, hogy itt ringatja rég az álom, s tudtam, hogy elmúlt nevét már nem találom. De a vasárnap délutáni csendben nagyon dalolt a név zenéje bennem. S amíg dalolt, a századokba néztem, s a holt professzor szellemét idéztem, akinek egyszer meleg lett a vére, Aletta van der Matt meleg nevére. S ha jött a harcok lázadó sötétje, fénnyel dalolt a név, hogy féltve védje. S a dallamot karral kísérve halkan, napsugaras nyugat dalolt a dalban, hol a sötétség tengerárja ellen ragyogó gátat épített a szellem. Aletta van der Matt nevét susogta, mikor a béke bús szemét lefogta. S mikor a hálátlan világ temette, Aletta bújja jajgatott felette, míg dörgő fenséggel búgott le rája a kálvinista templom orgonája. Aztán a dal vízhangját vesztve, félve, belenémult a hervadásba, télbe. Gyámoltalan nő, szólt a régi fáma. Urát keresve sírba ment utána. A fényben, fenn, a házsongárdi csendben tovább dalolt a név zenéje bennem. És nagyon szeretném, ha volna egy könnyem, egyetlen könny, hogy azt a dallamot Aletta van der Mattnak megköszönjem.